A térkőgyártás folytatódik, valamint folyik a különböző fából és fémből készített utcabútorok készítése is, mondta el televíziónknak Molnár Pál, a Városgondnokság igazgatója. Vannak természetesen korábbi évről vállásaink, valamint az elmúlt évről is. Ezek a munkák természetesen folynak, akár a helyi sajátosságú program keretében indított térkőgyártásra gondolunk. Ez egy fűtött helyiségben továbbra is folytatódik, továbbra is tudjuk végezni ezeket a munkákat, valamint folyik a különböző fából és fémből készített utcabútoroknak az elkészítése, padok, utcai szemetesek, fémből készült utcai szemetesek, fából készült utcai szemetesek, amely vállalás szerepel a Start munkaprogramban, ezeket csináljuk. Valamint ugye a mezőgazdaság is annak ellenére, hogy még messze van a vetési időszaka, azért már a mezőgazdasági program keretében foglalkoztatottak is bőven el vannak látva munkával, ugyanis a téli előkészítési munkákat most végezzük el, hogy tavasszal, ha bejön a jó idő, akkor készen állva, ne pedig váratlanul érjen bennünket, hanem rögtön hozzá tudjunk fogni ezekhez a munkákhoz. Sorolta az igazgató, aki szólt arról is, hogy egyre több közbeszerzési programban vesz részt a cég. Városgondosság egyre több úgynevezett in-house-os közbeszerzési programban vesz részt. Ez röviden azt jelenti, hogy az önkormányzat, hogyha valami olyan munkát kap meg pályázat keretében, amelyet el tud a Városgondosság is végezni, akkor ezt mi megpályázzuk, és térítés ellenében, amely térítés természetesen az önkormányzat is megkap, elvégezzük ezt a munkát. Ennek eklatás példája most a bölcsödei épület bontása, ez a Széchenyi Sugárút is a vasút sarkán található. Ez egy határidős február 15-ig elvégzendő munka. Jó haladunk a munkákkal, és bízom benne, hogy határidőre megfelelő minőségben át is tudjuk adni ezt. Lassan kezdődnek a gallyazási munkálatok, de a város közterületén lévő fákat folyamatosan ellenőrzik. Folynak is a gallyazási munkák. Ha szétnézünk a városban, láthatjuk, hogy megkezdődött a áramszolgáltató által elvégzett gallyazási munka is. Itt nekünk a szállítási feladatokat kell elvégezni, de a korábbi években sikerült egy 7-8 méter magasságig fölnyúló kosaras autót beszereznünk, amely nagy segítséget nyújt 7-8 méter magasság munkák elvégzéséig is. Ezzel is természetesen dolgozunk. Ha e feletti magasságú gallyazás van, akkor külső vállalkozónak a szolgáltatásait kell igénybe vennünk. Az újra telepített erdők fái az önkormányzati erdőkben nagyon vegyes képet mutatnak. Elmúlt év azért egy elég aszályos év volt. Volt terület, amit tudtunk öntözni, volt, amit nem tudtunk öntözni. Ahol nem tudtunk öntözni, ott van olyan szakasz, ahol 60-70%-os kipusztulás is volt. Ezeket ősszel azért nem pótoltuk, ezeket az elpusztult csemetéket, mert éreztük, hogy ez a csapadék valamikor le fog jönni, és ez be is igazolódott. Van olyan erdőtelepítésünk, ami egy másfél hektáros erdőtelepítés, ami teljesen víz alatt áll. Na most, hogyha ezt újra telepítettük volna, megint kezdhettük volna az újra telepítést tavasszal, amit el kell most kezdenünk, csak egy növedéket sikerült úgy megőriznünk, hogy nem költségveszteségünk, ugyanis azt a csemetét, amit most tavaly össze kiültettünk volna, tavasszal fogjuk kiültetni, ezeket addig letettük faiskolába. És akkor egy kicsit megerősödnek. Megerősödnek, és tavasszal újra tudjuk majd telepíteni. A főtéren a virágok ültetése, a park gondozása még messze van, de a beszerzési tervek már elkészültek. Utcabútorok tekintetében szeretnénk kicserélni azokat az elrozsdásodott, tönkrement utcai szemeteseket, amelyek elrozsdásodtak. Sajnos, amit ugye vásárolnak, ezek óriási összeget felemésztenek, ezeknek darabja 40-50 ezer forint. Bízom benne, hogy valamennyit sikerül akár pályázat keretében, vagy akár önerőből megoldani. Valamint a virágosítás tekintetében én minden évben meg szoktam említeni, hogy szeretném minél színesebbé tenni a várost, az mellett, hogy sikerüljön illatos növényeket is ültetni. Hát ez az illatos növény, ez többé-kevésbé sikerült az elmúlt években, de egy pici fejlődés azért minden évben tapasztalható.